Következő vendégünk itt a Hit Rádióban Krausz Tamás történész, Oroszország szakértő, akit nagyon sok szeretettel köszöntök itt a Hit Rádióban, Zoomon keresztül csatlakozik hozzánk. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Én is üdvözlöm a hallgatókat! Nos, hát azért is keressük, mert ugye közeleg ez a bizonyos bűvös dátum, május 9-e a győzelem napja, amikor a náci Németország fölött aratott győzelmüket ünneplik az oroszok, és hát ugye ezzel a dátummal kapcsolatosan már hallhattunk mindenfélét, olyat is, hogy Putyin ekkor fogja bejelenteni a győzelmét Kelet-Ukrajna fölött. Mostanság meg inkább azt lehetett hallani, hogy lehet, hogy hadat üzen Ukrajnának, esetleg teljes mozgósítást rendelhet el, ugyanakkor a Kreml szóvivője Peszkov pedig azt nyilatkozta, hogy nem igazán fog történni semmi. Mit lehet tudni erről a jeles napról, és ez alapján mire lehet ön szerint számítani? Erről a jeles napról azt lehet tudni, hogy ez Oroszország népeinek, nem csak Oroszország népeinek nagy ünnep, vagy legnagyobb ünnep, hanem mindenki, aki antináci történelmi, politikai és erkölcsi alapon áll, azok számára ez egy nagy ünnep. Mondhatnám azt, hogy ez egy globális ünnep a náci Németország fölötti győzelem. Ezt hagyományosan mindig nagyon megünnepelték a Szovjetunióban és Oroszországban is, mert ez hozzátartozott a rendszer és a mai rendszer legitimációs ideológiájához is. Ennél nagyobb ünnepet arrafele valóban nem lehetne semmi módon kitalálni. Ez a legkisebb közös többszörös. Ennek a megünnepléséhez sok évtizeden keresztül mindig hozzátartozott, hogy üzemeket avattak föl, emberek lőttek a világűrbe, valami nagy emlékezetes esemény lejátszódott ezen az ünnepnapon sok éven keresztül. Hogy most valami nagyon emlékezetes dolog lejátszódik-e, őszintén szólva, halvány fogalmam nincs, nem is gondolkodom rajta, szerintem már az elegendő lenne a jelenlegi szituációban, ha lezárulna az Azovi-tenger partján, Mariupolban ennek az ostromnak ez az utolsó fázisa. Uh-huh. Ha ez lejátszódna már, az egy nagy emlékezetes esemény lenne. Ez a meggyőződésem, és a magam részéről is semmi különöset, vagy valami döbbenetes fordulatot nem várok. Ez a háború addig megy, amíg Oroszország Kelet-Ukrajnát, vagy Kelet-Ukrajna jelentős részét le nem csatolja. Ez ennek a háborúnak a katonai meghatározott célja. De hogy ez május 9-ig lezajlik, ezt nagyon nehezen tudom elképzelni. Igen, hát szakértők szerint is erre már nem sok esély van. És akkor a háború jelenlegi állására áttérve, akkor ahogy ön is mondja, tehát Oroszország részéről akkor tudható az, hogy addig mennek, amik ezt a bizonyos kelet-ukrajnai részt valamennyire teljes mértékben el nem foglalják? Mert hogyha ez a cél, akkor valószínűleg nagyon el fog húzódni a háború. Ebben nem vagyok biztos, nem tudom persze, hogy mit jelent az, hogy nagyon elhúzódik, de ezt az első percekben, és már korábban az elmúlt évek folyamán az orosz politikai vezetőség többször meghatározta, hogy a két függetlenedő köztársaság, a Luganszki és a Donyecki köztársaság védelmét garantálja Ukrajnával szemben. Nem mondom, hogy ez sikerült, hiszen 13 ezer halottja van 8 év alatt ennek az elszakadási kísérletnek Ukrajnától, úgyhogy az orosz beavatkozás tulajdonképpen, katonai beavatkozás tulajdonképpen közvetlenül ez indokolja. Tehát a két köztársaság, a két terület lekapcsolódik, független, önálló köztársaságként természetesen orosz barát hatalmi struktúrákkal, akkor szerintem az oroszok nyugodtan abba hagyhatják a háborút az ő eredeti céljaik szerint. Hiszen a nácitlanítás és a demilitarizálás az lényegét tekintve erre vonatkozott, hiszen azt állítják és azt állították, hogy nem kívánnak rendszerváltást elérni
Ukrajnába. Igen, és ezt el lehet hinni? Hát, hogy nem szeretnének-e rendszerváltást, azt a magam részéről nem hiszem, az nekik nagyon kedvező lenne, mert nincs önálló Ukrajna. Tehát ha valaki azt mondja, hogy itt egy független Ukrajnával adakozik most Oroszország, szerintem az mélyen téved, szembe kerül a mindennapi tényekkel. Hát Zelenszkij az közvetlenül az amerikai Ukrajna politika terméke és megtestesítője. Erről szilárdan meg van győződve minden komolyabb szakértő, tehát ez nem az én felfedezésem. Hát Zelenszkij őrzése sem lehetséges a CIA és az amerikai politika nélkül, illetve az amerikai jelenlét nélkül. Tehát ő az amerikai politika meghosszabbítása ilyen értelemben Ukrajnában. Tehát továbbra is fenntartom, hogy azok a naív, nem megvet, hogy szokták, tehát azok a naív propagandisták, akik azt gondolják, hogy ez nem egy orosz-amerikai vagy orosz-nyugat-NATO szembenállás, hát azok tényleg elvarázsolt emberek, azok nem tudom, hogy mennyibe tekinthető komoly szakértők. Igen, nyilván sokan tartanak a háborúnak a kiterjedésétől is, hiszen ugye az elmúlt hetekben folyamatosan lehetett hallani, hogy esetleg nukleáris atomfegyvereket is bevethetnek az oroszok a céljuk elérésének az érdekében, és hát akkor azért ez egy súlyosabb helyzetet hozhatna. Ön szerint ez is benne lehet a pakliban? Belefér ez az orosz gondolkozásmódba? Belefér. Ha NATO katona lép ukrán területre, akkor belefér. Különféle típusú atomfegyverek vannak, tehát nyilvánvaló, hogy nem mindjárt a legrettenetesebb fajtát vetik be, de amennyiben Ukrajnában megjelenének NATO katonák legálisan, kvázi kormánytámogatásokkal, akkor szilárd meggyőződésem, hogy az oroszok ezt nem tolerálnák. Mint ahogy az ilyen atomcsapások teljes képtelenségek, tehát én nem hiszek abba, hogy ideáig mennének a dolgok, ezt is őszintén megmondom, mert ez sem az oroszoknak, sem a NATO-nak nem lehet érdeke, hogy az emberiséget elpusztítsák. De hogy egyik sem akar vesztesként kikerülni ebből a, majdnem azt mondta most már, hogy egy presztízs háborúból, tulajdonképpen akár ezt is mondhatnánk, hogy nem akar kikerülni, az biztos. Tehát itt a céljuk nem lehet más, mint a dolgot, hogy egy kollega fogalmazta, remire vinni. Uh-huh. Tehát döntetlenre lehet hozni, hogy ne kelljen egyik félnek sem vesztesként elhagyni ezt a terepet, és jó lenne, ha minél előbb valóban leülnének az asztalhoz, és tárgyalnák, és nem fegyvereket zúdítanának továbbra is Ukrajnába, teljesen értem. Igen, ha már a tárgyalásokat illeti, mi laikusként kicsit csalódottak vagyunk, mert ugye egy időben mentek ezek a bizonyos folyamatos tárgyalások, aztán egyszer csak megszakadtak. Ön szerint ez minek tudható, melyik fél tehet erről? Más instrukciót kapott Washingtonból Zelenszkij. Érezhetően, aki követi a nemzetközi sajtót, akkor abban is tükröződik, hogy az amerikaiak, a Biden és környezete megmakacsolták magukat, és hát úgy viselkednek, mint ilyen raplis kislányokként viselkednek valahogyan érthetetlen módon, mintha elszakadtak volna a valóságtól. Tehát tényleg a hadszintéren akarják Ukrajnába megverni Oroszországot? Hát tényleg, mint ahogy a Borrell nevű ember, aki az Európai Unió külügyi biztosa, az is hadszintéren akarja megverni Oroszországot? Hát ez a világháború, ez az atomháború. Akkor miről beszélünk, hogy az oroszok be akarják vetni? Az amerikaiak és a nyugat olyan helyzetbe akarja hozni az oroszokat, hogy bevessék az atomfegyvert? Hát én őszintén megmondom, hogy teljesen oda vagyok, de hát főképpen persze az Európai Unió politikai vezetőségé. Hát igen, ezek a szankciók is érdekesek, mindjárt erről is beszélünk, de hogy például Németországnál is történt azért egy váltás, hiszen most már ugye nehéz fegyverekkel támogatja Ukrajnát. Hát igen, szeretné nehéz fegyverekkel, szerencsére nem a legmodernebbekkel, és nem lőszerrel, ha jól értem, mert egyelőre Svájc nem járul hozzá, hogy
hogy reexportálják ezekhez a harckocsikhoz azokat a lőszereket, amelyekhez hozzájárulása kell Svájcnak. De megmondom őszintén, ezek nem annyira jelentős dolgok, hogy benne, ezeknek csak szimbolikus jelentőségük van. Nem igen kerülnek el azokhoz az emberekhez, akik ezt tudják használni, ezeket a harckocsikat. Egész más harckocsikat használnak ott, és ez nem olyan mennyiséges. És ez csak tulajdonképp arra jó, hogy a dolgokat eszkalálja, és az orosz politikát is megmerevítse. Inkább ezzel az ukránok nem fogják leverni az oroszokat. Azért nem tudják leverni, mert ahhoz, hogy kellene tudni kezelni ezeket a fegyvereket. De hát ezekhez ki kellene képezni, és mondják, hogy kiképzik a katonákat, de hát ha 200 ember ért ezekhez a fegyverekhez, az még nem elegendő. Itt utánpótlás van, szerelési munkálatok vannak. Nagyon sok mindenből áll egy ilyen, nem tudom, egy harckocsi oszlopnak, egy zászlóhajnak a fenntartása, működtetése, tehát ez egy strukturális kérdés, ez nem úgy van, ahogy mondani szokták. A másik pedig, hogy az oroszok, ugye, mert hát az oroszok most már közösen azoknak a szakértőknek, hogy nem Oroszország meg a nyugat harcol itt. Hát a nyugati fegyverek és a fegyvereket kiképző nyugatiak ott vannak a Ukrajnában. Tehát az oroszok ezeket a fegyvereket nem engedik használni a szónak katonai értelmében, mert szétbombázzák azokat az útvonalakat, amelyeken a frontokra fel lehetne szállítani ezeket a fegyvereket. Tehát jelentős mértékben elpusztulnak. Azt én értem, hogy a fegyvergyáraknak tök mindegy, hogy mi lesz a fegyvereket, csak újat lehessen csinálni, és a profitot lehessen növelni, de az embereknek nem mindegy, hogy meddig húzódik el a háború. Az biztos. Meddig őrítik azzal a lakosságot, hogy itt még ilyen-olyan sanszok vannak. Szóval higgye el nekem, hogy semmi reális alternatívája nincs a béketárgyalásoknak, a diplomáciának. Semmi más értelme nincs, mint a háború folytatásának, mint harc az utolsó ukrán igazú. Ez az ukrán nép ellen. Én erről hát ön jobban tudja, mint én, mert nyilván a napi politikát jobban olvassa, mint én, de már több mint 5 millió ukrán menekült van. Igen. Hát ha most az oroszok elkezdik a fegyver utánpótlás vonalait támadni, akkor ott a környező településeken újabb 10 és 100 ezrek fognak elmenekülni. Tehát mire jó a háború eszkalálása? Hova vezet? Mi értelme van? Ez az, amit az Európai Unió vezetősége fel sem vett. Meg sem tárgyal a lakossággal. Tehát nem őszinte. Nincs társadalmi vita erről. Csak egy egyoldalú politikai indoktrináció zajlik. Nézze meg az Euronews, vagy bármelyik nyugati nagy a sajtóapparátust. Csak nyomják ezt az őrült háborús úszítást, szörnyű. Megmondom őszintén. Mint ahogy a szankciókkal kapcsolatosan sem látni nagyon társadalmi, de még kormányfői szintű egyeztetést sem. Ugye most terítéken van ez a bizonyos 6. csomag tervezet, és hát azért a szakértők nagyjából egyetértenek abban, hogy az olajembargó Oroszországra nézve hát nem lenne egy akkora súlyos csapás, és nem lenne elrettentő ereje. Mégis akkor Brüsszel miért akarja mindenáron véghez vinni ezeket a szankciókat? Na most, hát ezzel az egész problémakör szubjektív hátteréhez érkeztünk. Nehéz értékelés mondani persze, de hát az embernek olyan benyomása keletkezik, ezt őszintén személyes meggyőződésből vagy megérzésből mondom, mintha gazdasági és politikai kérdésekben az Európai Unió vezérkara agyhalott lenne. Hát én, mint történész, végig gondoltam, hogy volt-e olyan nagy unió a történelemben, amelyik az ellenségét úgy büntette, hogy ő megy rá, hogy neki abból több kára van, mint annak, aki ellen a szankciókat be akarják vetni. Hát erre rá kellene kérdezni, és nem igaz, hogy nem kérdeznek rá, csak nem jut el a sajtóig. Mert azt azok az emberek és csoportok ellenőrzik, akik a háború szolgálatában vannak állítva. Németországban, hogy az ön kérdésére reagáljak,
nagyon is vannak szakmai viták, és nagyon pontos elemzések vannak, még háborúpárti politikusok, gazdaságpolitikusok részéről is, hogy itt ilyen betanult szerepeket adnak elő az európai fórumokon. Tehát itt Amerikában, idézőjelben mondom, Amerikában szerelmes politikusok hitvilága nyilatkozik meg ebbe a teljesen végig gondolatlan szankciós politikába, ami szétzilálja az európai és a német és a magyar és a kele és mindenféle gazdaságot. Tehát nincs értelme. A szakértők azt mondják, hogy egy olyan politikának lenne értelme, hogy Oroszországot büntessék, ami egy differenciált adópolitika és büntető vámpolitikában nyilatkozna meg. Annak lenne értelme, mert akkor ugye az Európai Uniónak nem embargót kellene hirdetni, amivel saját magát pusztítja el, hiszen az oroszok számára nyilvánvalóvá vált, hogy ellátják a felhalmozódó olajból és gázból Észak-Nyugat-Oroszországot, és jelentős mértékben át tudnak csoportosítani kínai, indiai, pakisztán, nem tudom milyen ázsiai piacokra. Tehát ez nem teljesen világos, hogy például az Ursula von der Leyen, aki beszámolt erről a nagy sikerről, amit itt ön fölhozott, tehát siker persze idézőjelben, hogy milyen nagy egyetértés van. Hát egyfelől nincs egyetértés, másfelől a hölgy maga is reprezentálja, hogy hát nyilvánvalóan nem ez a szakmája. Igen. Papírból olvas föl ilyen össze nem függő szankciós őrületeket, amelyeknek a végkonklúziója az Európa lakosságával szemben áll. Hát azzal lehet a mai német lakosságot meggyőzni, hogy majd minden másnap fürödjön, és hát ezek semmi értelme, ez nem igaz, hogy ez a zöld fordulatot erősíti, ez a káosz politika. Ez az Egyesült Államok politikai stratégiája, hogy mindig a világ egyes helyein, ahol befolyást akar gyakorolni, most például Európa fölött, ott ilyen káosz politika valósul meg. Ezt őszintén feltárták már amerikai kutatók, tehát nem az ujjamból szopom ezt a dolgot. Ez rendesen feltárt elemzés, ami nem elfogult, és ami nem ilyen a politikát ilyen jó és a gonosznak az ellentétpárában közelíti meg. Igen. Hát mit csináljanak azok az országok erre, ez a hölgy, akit, na, mindegy, a hölgy semmi útmutatást nem adott azoknak az európai országnak, akiknek például nincs tengeri kijáratuk. Igen, tehát akkor mégiscsak miért akarják ilyen szinten nyomatni ezeket a szankciókat? Tehát hogy... az egyik, hogy az erőhöz csatlakozik ez a hatalmi elit, és ez az erőközpont ma az Egyesült Államok, és úgy érzik, hogy az ő érdekeik, a pozícióik, az hozzá van láncolva az USA-hoz. Az ő hatalmuk az USA-tól függ, kvázi átadnak egy csomó hatalmi jogosítványt emiatt az Egyesült Államoknak Európa fölött, és úgy gondolják, hogy nekik ez jó. A másik momentum, hogy hát így is vannak ők kiképezve. Tehát fogalmam sincs, mert semmilyen dokumentumom nincs, csak ugye elbe tudom, hogy azért nagyon jelentős mértékben ennek a politikai elitnek a kiképzése az Egyesült Államokban történt, és ők politikailag, mentálisan, szellemileg az Egyesült Államoktól függnek. Én nagyon jól emlékszem a 70-es, 80-as években, még a baráti körből is meg lehetett mondani, hogy kik azok, akik a Szovjetuniótól jobban vagy kevésbé jobban függnek. Kiképzés és más egyéb okokból talán emlékszik, hogy Kádár Ján, nem, már nem akkor miatt emlékszik. Köszönöm szépen! Csak az olvasmányaiból. Hallomásból, igen. Hallomásból, vagy olvasmányból, vagy Kádár János nem is egyszer mondta, hogy nincsenek 100%-os, meg 105%-os szovjet barátok, hogy ez egy nem létező dolog. Hát ez tükrözi ezt a jelenséget. Ez megváltoztatva a megváltoztatandókat a mai Európában is működik. Hát például a zöld hölgy, a német kormányban a külügyminiszter,
az például, ő inkább az amerikai érdekeket nézi, mint a német érdekeket. Uh-huh. Tehát olyan mértékig rajong az egy. Biztos van oka, hogy rajong, de egy elemző miniszternek a politikai rajongást és az érzelmeit szerintem háttérbe kéne szorítani. Alá kellene helyeznie. És azt kellene megnézni, hogy itt Európában nekünk mi a jó. Igen, minden esetre az bizonyos, hogy szankciókkal nem lehet háborút nyerni. Nem, háborút nyerni nem lehet, viszont el lehet veszíteni az európai lakosság támogatását. Tehát ennek az elitnek azért, tehát ezt mondtam a múltkor, azt hiszem éppen talán önnel beszélgettünk, hogy milyen szűkös ennek a európai hatalmi elitnek a horizontja. Uh-huh. Tehát nem látszik a perspektívájuk, nem látszik, hogy lenne egyáltalán perspektívikus gondolkodásuk. Tehát nagyon zárt kör, amiben mozognak, és ez nagyon meglepő, mert még a szociáldemokrata Scholzot is, ugye, hát ön is látta, május 1-én Frankfurtba kifütyülték. Igen. És alig tudta végigmondani a beszédét, de hát látszik, hogy ő is egy kottából játszik, és nem tudnak egyelőre erről a vonalról. Azt hiszik, hogy mindenki orosz barát, meg Putyin rabszolga lesz attól, ha a saját érdekeit kezdi hangsúlyozni és felismerni. Én számomra ez egy nagyon meglepő egyoldalúság. Egy érdekességről még hadd kérdezzem így a végén. Ugye Putyin elnök bocsánatot kért az izraeli miniszterelnöktől, Naftali Bennettől, Lavrov orosz külügyminiszter azon kijelentései miatt, amely szerint Hitlerben zsidóvér is lehetett. Ugye nagyon nagy nemzetközi botrányt, felháborodást váltott ki a Lavrovnak ezen kijelentése, és Putyin miért láthatta fontosnak, hogy bocsánatot kérjen és rendezze a kapcsolatát Izraellel? Hát őszintén itt több dolog, már Lavrovnak elnézést kellett volna kérnie, sőt, Lavrovnak nem kellett volna ekkora szamárságot mondania, semmi nem kényszerítette rá. Teljesen értelmetlen ez már. Hát ugye a náci tanításról kérdezték. Ez már az én diákkoromban is egy legenda volt, hogy ilyen világ összeesküvés, a világ antiszemitái, ez egy kedvenc tézise volt, hogy minden mögött, ami fontos a világban, valahogyan a zsidók keze van, meg egyéb ilyen őrült dolgok. Na most, hogy Hitler zsidó származású lenne, vagy lenne, ez ugyanebbe a kategóriába tartozik. Ez egy ilyen rossz szöveg volt a Lavrov részéről, de Lavrov tulajdonképp csak azt szerette volna mondani, és ha csak azt mondja, akkor még nem is lett volna baj, mert az igaz, hogy az Zelenszkij csak ne éljen vissza a zsidó származásával, mert tényleg az a rezsim, amelyik ideológiailag a neonácizmusra, a Banderára, az Azovra, meg ezekre támaszkodik, hát azoknak az égvilágon semmi közük nincs semmi emberi progresszióhoz, demokráciához és egyebekhez, de sajnos nem ezt mondta. A Putyinnak meg fontos Izrael, ugye, mert hát kapcsolatban állnak, bizonyos értelemben Szíria miatt is kapcsolatban állnak, hagyományos kapcsolat van Izrael és Oroszország között, mivel több mint 1 millió szovjet, illetve orosz zsidó ment ki Izraelbe. Ez is egy kapocs. Ott van az iráni ügy, ami ugye Izrael-Irán konfliktus ismeretében nagyon fontos Izraelnek az orosz kapcsolat ebben az értelemben. Tehát ez Lavrovnak, hát idős ember, ha nincs is olyan rossz állapotban, mint a Biden, de nyilvánvaló, hogy nem gondolta át ezt a tézisét, és ezt helyesen próbálta a Putyin jóvá tenni, és nagyon helyes, hogy ezt megcselekedte. Igen, ez minden esetre jó, hogy tud bocsánatot kérni. Nagyon szépen köszönjük Krausz Tamás történész, Oroszország szakértőnek, hogy a rendelkezésünkre állt. Minden jót kívánok, viszont hallásra, viszont látásra. Minden jót kívánok, viszont hallásra.